Tudtam, hogy lenyúlja. Tudtam. Ez az. Mindig azt mondja, hogy elfogyott. A képünkbe hazudik. Mike! Megvan a coki puding! Jó ét, hölgyeim! Puszilom anyádat. Le akart vetközni. Ezt csinálta. Szerintem ezt tutira meg tudja reptetni. Hey! Most összpontosítsz, oké? De addig szóba szem kerül, amíg el nem kezdtek verekedni, meg kiabálni egymással, mint a nulla intelligencia pontos goblinok. Halló? Mr. Clark? Itt Dustin. Dustin? Minden rendben? Igen, csak lenne egy tudományos kérdésem. Szombat este 10 óra van. Mi lenne, ha ezt inkább... Tud bármit az inger megvonászott tartályukról? Készíteni szeretnék egyet. Inger megvonásos? Mi a célod ezzel? Móka? Hova mész? Azt mondtad, maradjunk a tervnél! Úgy van, csak szoki pudingért megyek. Filisz a konyhásznéni rohadszokat félretett. Eggé rátarti vagy. Igen, abszolút. Na, eljössz? Rátarti. Az ugye jót jelent? Miau! Sikerült befognom egy diszkó szovjet rádiózást. Mi? Sikerült befognom egy diszkó szovjet rádiózást. Mondd hangosabban. Sikerült befognom egy diszkó szovjet rádiózást! Gondolj bele, a tiéd lehet minden hölgy a világon, és még több.